Sziasztok! Szideri Múzsa Anett vagyok a zooplanet.hu-tól, és valami szenzációsat szeretnék nektek mutatni. Ezek az új úti falatok Kukas Cookies márkanévvel kerülnek be a webshopba. Valami szenzációs a csomagolás, szerintem kifejezetten jó ajándékba. Nagyon fancy. Olyan, mint egy kis fagyis tölcsér, tisztára emberi desszertnek néz ki, de ez kutyáknak készült. Azt kell tudni a gyártóról, hogy bekerült a családjukba egy válogatós kutyus, és azért kénytelenek voltak saját maguk házilag nekiállni, készíteni mindenféle ételt, jutalomfalatot, és ezek olyan minőségűek, hogy akár az ember is megkóstolhatja, és ők azt mondják, hogy a családfő meg is kóstolja mindet. Keressétek majd az zooplanet.hu webshopban, illetve aki személyesen szeretné megvásárolni, az megteheti ezt az átvevőpontunkon, a 3 Nyulak kávézóban Törökbálinton. Hogyha tetszett a videó, akkor kérlek, hogy lájkold, és iratkozz fel további tartalmakért. Köszönöm!